Kell-e neked OpenClaw? Ez egy nagyon jó kérdés. A válasz valószínűleg az, hogy nem. És hogyha ezt a kérdést föltetted, akkor meg szinte biztos, hogy nem. Úgyhogy tulajdonképpen ezen a ponton kikapcsoltad a videót. Szokták mondani, hogy érdemes izgalmas húkot berakni a videó elejére, hát ez nem pont az. De nem is gondolom, hogy mindenkinek valós, sőt tényleg szeretnék sokakat lebeszélni arról, hogy csak úgy vadul kísérletezzünk az OpenClaw-val. Az utóbbi időben minden arról szólt, hogy ilyen is kell, olyan is kell. A Csezonga, az Nvidia-nak a vezérigazgatója tartott egy beszédet, hogy minden cégnek szüksége van OpenClaw stratégiára. Meg mindenkinek OpenClaw-t kell használni, de igazából azért hozta ezt a dolgot, hogy a NemoClaw-t, a saját megoldását eladja céges környezetbe. Na, mi ez az egész történet? Egyrészt nagyon fontos, hogy az OpenClaw, ha telepítem egy eszközre, akkor azon a gépen hozzáfér szinte mindenhez. Ergo a biztonság egy olyan része az OpenClaw használatunknak, amire nagyon-nagyon oda kell figyelni. És itt állítanék meg mindenkit, mert aki nem érti ezt az egész dolgot, vagy nem tudja, hogyan kell biztonságosan beállítani, kérem, hogy ne használja. A másik dolog az OpenClaw-val, hogy kétféle módon tudom használni. Vagy vásárolok horribilis áron gigaerős gépeket, vagy elkezdem valamilyen API kulccsal alkalmazni. Ergo eljutok arra a pontra, hogy vagy így, vagy úgy horribilis pénzeket dobok ki az ablakon. És most én fogok mutatni egy megoldást, ahol teljesen ingyenesen 0 forintért tudtok OpenClaw-t kipróbálni. Limitáltan, és a többi természetesen. De mielőtt tovább néznéd ezt a videót, arra szeretnék kérni, nem döntsd el, hogy mire akarod használni az OpenClaw-t, és csak ha tudod, hogy mire akarod használni, akkor folytasd, és akkor oké, akkor menjünk végig azzal, hogy hogyan tudsz ingyenesen OpenClaw-t telepíteni magadnak. De amikor ezt ingyenesen megcsinálod, utána is el fogsz jutni arra a pontra, hogy igenis szükségem van arra, hogy még akkor egy kicsit okosabb, kicsit jobb legyen, és el fogsz oda jutni, hogy pénzeket fogsz kifizetni, mégpedig nem is keveset az OpenClaw-ra. Úgyhogy, ha tudod, hogy mire akarod használni, akkor szuper. Ha érted azokat a dolgokat, vagy tudod követni, amiket itt bemutatok, akkor szuper. Egyébként indulj el valami egész más irányba. Egész más irány, egészen hasonló, indulj el a Manussal. Teszek ide be egy kódot, amivel kapsz plusz 500 kreditet, tök jó, és majdnem mindent meg tudsz csinálni a Manussal, amit meg tudnál csinálni az OpenClaw-val, csak éppenséggel töredékáron, éppenséggel töredék mennyiségű problémával, biztonsági beállítással, egyebekkel. Picit több limitációval, de ha tudod, hogy mik ezek a limitációk, és tudod, hogy neked pont erre van szükséged, akkor tényleg OpenClaw-t kell használnod. Vagy fogd meg egy olyan szolgáltatást, mint például a Jazzpark, borsos áron, havi $36, vagy valami ilyesmi áron, és telepít neked a felhőbe egy OpenClaw-t, és tudod használni. Ha ezekre mindegyikre azt mondod, hogy jó, de nekem mégis kell egy saját OpenClaw, akkor mielőtt azt mondod, hogy veszel egy Mac Minit, mint amit most a félvilág bevásárolt, vagy kicsit okosabban mondjuk egy Raspberry Pi-ra fölteszed, azelőtt nézd végig akkor ezt, és próbáld ki, és telepíts velem együtt egy OpenClaw-t, és hogyha ezzel megvagy, akkor utána, miután kipróbáltad, még mindig dönthetsz úgy, hogy akkor oké, fölteszem egy Mac Minire, vagy egy Raspberry Pi-ra, vagy amire éppen szeretném. Hogy működik ez a dolog? Ugye az Amazonnak van az AWS Service, ez az AWS, és ha ide regisztrálunk, ugye regisztrálásnál mit kell csinálnunk? Be kell írnunk, meg kell adnunk az adatainkat, sign up, és e-mail cím, jelszó, belépünk a rendszerbe. A következő dolog
amit látni fogunk, hogy van arra lehetőségünk, hogy teljesen ingyenesen tudjuk használni a dolgot. Először is ugye egy root jelszót be kell ütnünk, ez lesz a rendszergazdánknak a jelszava, egy virtuális gépet telepítünk. A free irányba megyünk, és innentől kezdve megvan nekünk a free irányunk. Meg kell adnunk a nevünket, mindenféle címünket, egyebeket. Ami fontos, kell majd egy bankkártyát is megadnunk, és itt válik fontossá a dolog, mert mégiscsak kiadunk egy bankkártyát. Én Revolutnak az egyszer használatos bankkártyáját adtam meg, elfogadta az Amazonnak a rendszere, úgyhogy tök jó. Utána küld telefonszámra kódot, e-mail címre kódot, mindenféleket ezeket megadtuk, és átlendültünk a dolgot, akkor itt vagyunk. Setting up your AWS, 10 seconds to complete. Fogjuk, indulunk. Oké, igen, next, végignézzük, itt bemutatja, hogy mit tudok még csinálni. Van arra lehetőség, jó, oké, Account Center. Van arra lehetőségem, hogy beállítsak magamnak ilyen különböző billing limiteket, meg egyebeket, hogyha akarom. Ha nem, akkor egy EC2-t, szeretnék kialakítani. Eljutottunk a következő képernyőre, van 100 kreditem, tehát figyeljük azt, hogy 100 kredittel rendelkezünk még. Launch Instance. Szuper. Következő lépés, adunk neki egy nevet, mondjuk OpenClaw, vagy OpenClaw AVS, vagy aminek akarod nevezni, Pistike. Az Ubuntu-t érdemes választani, lehetne macOS-t is, de nem fog elfutni itt a megfelelő helyen. Nekem teljesen jó ez a legelső, amit itt ugye felkínál. Free tier eligible, tehát használhatom ugye a free tieremen, ami ugye fél évig free, tehát ez fontos, ezt jegyezzük meg. Azt mondja, következő lépés, 64 bit ARM-mal szeretnénk menni. Ez azért jó, mert ez ugye akkor ugyanaz, mint amit egyébként használnánk egy Mac is ARM alapú, a Raspberry Pi-nk is ARM alapú. És mivel a Small is belefér, ezért használjuk azt, de lehet akár a mikrót is választani, amelyik szimpatikus. Ugye a Smallba egy picit több fér bele, úgyhogy próbáljuk ki. Jó, következő dolog, ahhoz, hogy be tudjunk lépni, kell generálnunk egy SSH kulcsot. Ugye az SSH kulcs generálása, create new pair, tudok RSA-t vagy ED kulcsokat csinálni. Ugye, ha Windows-on dolgozunk, akkor a PPK-t kell letölteni, ez fog a putyba vagy patiban jól működni. Fogom, legenerálom, és akkor ugye a PPK-t be tudom húzni a putyba, vagy majd PowerShell-be, vagy egyéb dolgokban, amiben szeretném használni. Én most generálok egy ED-t is, legyen biztos, ugye ezt akkor átnevezem, mert ilyenem már van. Meg vagyok vele, letöltöttem a gépemre. Jó, elvileg minden rendben van, legyen akkor OpenClaw AVS, és azt mondom, hogy Launch Instance. És Launch. Látjuk azt, hogy megtörtént, zöld az egész, itt most be tudom állítani a billing alerts, hogy oké, ajaj, baj van, most már elkezdi charge-olni a kártyánkat, elkezd levonni pénzeket, akkor beállítatok ehhez különböző alerteket, most ezzel nem fogunk itt foglalkozni, neki eldönti, hogy mi van. Fut, running, public IP address, private IP address, tudok hozzá csatlakozni, van egy működő szerverünk. Egyelőre full ingyenesen. Jó? Megnyitottam a terminál ablakomat, és a terminálba, ha itt majd egy picit lejjebb körgetünk, akkor látni fogjuk, hogy tudok belépni az én kis szerveremre. Connect. Puff. Azt mondja, hogy hogyan tudok, az SSH klient, ugye itt van, hogy mit kell csináljak. Ezeket a parancsokat kell, amit ki tudok másolni, kiadnom ahhoz, hogy működjön a dolog. Ugye azt látom, hogy ugye elsőnek
400-ra kell CH-modolni, megint ha valaki nem tudja mi ez, hogy a kulcsom ne legyen kívülről olvasható, különben az SSH nem fogja befogadni. Nem fogom megcsinálni ezt, amit itt ugye kér, és látni fogjuk, hogy ezen bizony problémázni fog, és gyorsan átmásolom a kulcsot a letöltésekből saját magamhoz, a .ssh mappámba, boom, ide belepattintom, és azzal, hogy most már ott van nekem, kiadom a parancsot, hogy na, akkor szeretnék belépni a szerverre. Amikor kiadom ezt a parancsot, kiadom, hogy be akarok lépni, ugye el kell fogadjam, hogy akkor valóban erre a szerverre akarok belépni, látom ugye a címét, egyebeket, de hát ugye nem tettem priváttá a kulcsot, úgyhogy emiatt ezt meg kell tegyem, mostantól kezdve legyen privát a kulcs. Megtörtént a dolog, beléptem, bent vagyok most már a szerveremen. OpenCloud szeretnék telepíteni, opencloud.ai, van egy parancs, kimásolom, és ezt a parancsot ide beteszem, és elindítom. Tulajdonképpen a telepítés ennyi, minden dolog, ami az OpenCloud-val kapcsolatban szükséges, az most itt meg fog történni, végre fog hajtódni, de egy dolog van, amit már most elkezdek előkészíteni, ez pedig az lesz, hogy szükségem lesz egy valamilyen AI szolgáltatóra. Ugye ez a szerver, ami itt van, ez nem túl erős, tehát emiatt kell nekem generálnom ugye egy olyan API kulcsot, ami ingyen van. Két szolgáltatás van, ahol ezt tudom használni. Az egyik szolgáltatás a Google-nek az AI stúdiója, innen ugye a Gemini Flash modellt tudom ingyenesen használni, úgyhogy ez egy nagyon egyszerű megoldás. A másik megoldás lenne az OpenRouter irányába elmenni, és az OpenRoutert használni, ott egy kicsit több lehetőségem van, tudok különböző kínai modellekkel is dolgozni. Hát itt most a Gemini-jal fogunk dolgozni. Kimásolom az API kulcsot. Az API kulcs olyan, mint egy jelszó. Erre nagyon kell vigyázzak. Látom közben folyik a telepítés, nem a település, de települ szépen nekem az OpenCloud. Látom, hogy milyen verziónál tart, hogy haladunk, és némi türelemre van természetesen szükségünk. Jó, a kulcsot azt kimásoltam, létezik, akkor most mindjárt nekivághatok a dolog. Elfogadom-e a rizikót? Elfogadom, utána egy quick start-tal indulunk, itt ki kell válasszam, hogyha az AI stúdióból kivett API kulcsot akarom használni, akkor a Google-t kell válasszam, és hogyha a Google-t kiválasztottam, akkor utána azt mondja, hogy én mit szeretnék, a kulcsot betenni. Itt van a kulcs, betettem, ez a kulcs már nem érvényes, tehát ne próbáljátok meg használni, és utána ki kell választani, hogy melyik modellel szeretnék dolgozni. Ugye minél jobb a modell, annál drágább, annál hamarabb elfogy, vagy egyáltalán nem is lesz ugye API kulcsom hozzá. Itt kiválasztunk valamilyen Flash Lite-ot, ami praktikus módon ugye a legolcsóbb, legegyszerűbb megoldás. Szükségem van egy Telegram botra, vagyis ahhoz, hogy használni tudjam a dolgot a Telegramomon keresztül, ehhez be kell állítsam a Telegramot. Ahhoz, hogy ez működjön, ahhoz a bot faterral kell egyet kommunikálnom, és létre kell hozzak egy Telegram botot. Ugye ennek adok egy nevet, OpenCloud AVS, beírom, hogy OpenCloud AVS alulvonás bot. Mindig kell az alulvonás bot, ha már létezik, akkor nem tudom ezt használni. Beírtam, rendben van, azt mondom, hogy csináld meg. Itt lesz a botnak ugye az API kulcsa, vagy a bot tokenje, amit be kell ide tegyek, ugye ezt is ide elhelyeztem. Ez a bot se létezik már, amikor most a videó van, tehát nem baj, hogy ezt most láttátok.
Utána be kell állítsak mindenfélét. Ugye itt praktikus beállítani valamilyen search provider-t, a Brave-et ajánlom, DuckDuckGo is érdekes, a Tavillit is, tehát ezek mind-mind olyanok, amit ha beállítunk, akkor innentől ezek könnyebben fog tudni keresni az OpenClone. Utána skilleket tudok telepíteni, ugye ezek azok, amiket tud. Itt igazából a Clone-hubot érdemes föltenni, mert akkor ebben az esetben a Clone-hubról majd az OpenClone tud magának lehúzni különböző skilleket, olyan, mint hogyha ilyen OpenClone tudás, App Store vagy Play Store lenne a dolog. És akkor telepítetek különböző dolgokat. A Homebrew-t nem tudom telepíteni, mert ugye a Homebrew alapvetően Mac-re készült. Megkérdezi, hogy még különböző API kulcsokat szeretnénk hozzáadni. Nem szeretnénk, nyugodtan skippeljük a következőket, és azt mondja, hogy a Gateway Service, ami az OpenClone-nak a szervere tulajdonképpen elindult. És azt mondja, hogy ez most már installálva van, szuper, akkor most már csak össze kell kapcsolnunk a Telegramunkat és az AWS-en futó OpenClone-kat, ami most már ugye fut. Akkor gyorsan megnyitom ugye ezt az OpenClone nevű kis Telegram botomat, és ide fogom mindjárt beírni a dolgokat. Start. Azt mondja, hogy oké, csak haver srác, hogyha használni akarsz, akkor ezeket a dolgokat add ki, és akkor itt megpróbálom ugye ezt a dolgot megcsinálni. Kilépek ebből most, ugye ebből a TUI felületemből, ugye ahol tudok kommunikálni az én OpenClone-mal. Hát nem fogadta el. Miért nem fogadta el? Azért nem fogadta el, mert nem ismeri ugye azt, hogy OpenClone, nem ismeri ezt az egész dolgot, úgyhogy emiatt én azt fogom csinálni, hogy fogok és kilépek az AWS-emből, visszalépek, és most már kiadom ezt a pairing approve dolgot, és az OpenClone azt fogja nekem mondani, hogy most már egészen jóban vagyunk, azt mondja, hogy Telegram rendben van. Megint kiadom, hogy szia, és azt fogom látni, hogyha minden működik, hogy OpenClone typing. Vagyis elkezdett az én OpenClone dolgozni, és a túloldalon ír valamit. Szia Balázs, I just came online. Hoppá, na. Who am I and who are you? Hoppá, akkor tegyük tisztába, te ki vagy, én ki vagyok. Szépen kiadom a parancsokat, és elkezdem használni az OpenClone-t. Innentől van egy teljes értékű OpenClone. Meg kell tanítanom majd, hogy magyarul akarok vele beszélgetni, hogyha tényleg magyarul akarok beszélgetni, mert az elején az angol, amit ugye preferál, és akkor szépen van egy csomó olyan fájlom, ez a soul.md, agents.md, és a többi, ezeket mind-mind szépen végig kell vegyem, és addig kell formáljam, hogy egy olyan OpenClone legyen, amit ténylegesen ki tud szolgálni. És a telepítésnek ez idáig a része volt a könnyű rész. A folytatás az az, amikor megpróbálom kialakítani, hogy az OpenClone tényleg egy eszközzé váljon, amikor ezekben a Markdown fájlokban elhelyezem az összes szükséges információt, és onnantól kezdve majd az OpenClone ténylegesen azt fogja csinálni, amit én szeretnék. Beállíthatjuk a vibe-ot, hogy pontosan hogy kommunikáljon velünk, és így tovább, mindezek mind-mind itt beállíthatók az OpenClone belül. Ezeket megtehetem a Telegramon keresztül, az OpenClone segítségével, vagy közvetlenül a textfile-nak az editálásában. Közben eljutok egy olyanra, aminek nagyon örülök, hogy bekövetkezett, hogy API Rate Limit Reached. Ilyen előfordul, amikor ingyenesen használunk, hogy nem tudok egyszerre túl sok mindent csinálni, de aztán utána szépen tudok tovább lépni. És tudok vele dolgozni, és van egy teljes értékű OpenClone, 0 forintért, nem vettem extra hardware-t, nem költöttem
különböző API szolgáltatásokra, tokenekre, nem vettem egyéb dolgokat, ki tudom próbálni, be tudom állítani, és tudom használni. És még egyszer, mielőtt ebből ténylegesen bármit össze tudtok hozni, a legfontosabb dolog, mire fogod ezt az egészet használni? Találd ki, és akkor vidd végig ezt a telepítési folyamatot. És ha megcsináltad, a következő lépés az, hogy tedd biztonságossá a szerveredet, zárd le azokat a kiskapukat, legrosszabb esetben kérd meg az OpenCloud, hogy tegye biztonságossá azt a szervert, amin fut, mert máskülönben ebből aztán tényleg komolyabb problémák lehetnek, átjáróházzá válik a szerver, ezeket nem jó megvárni. Aki nem ért hozzá, ne csinálja. Én nekem a szerverem, hogyha most megnézitek ezeket az IP címeket, amik itt voltak, ez már nem létezik, tehát ezt én már lezártam, de tényleg óvatosak legyetek vele. Jó? Köszönöm, hogy megnéztétek, és várom a kommentbe a különböző OpenCloud felhasználásokat. Szerintem nem mondtam, nálam például helyi szerverbe üzemeltet, Pi-holokat, egyebeket kezel, van a kiteboard.hu oldal, oda posztol rendszeresen, van reggelente egy áttekintőm, van egy szélhelyzet jelzőm, építettünk közösen alkalmazásokat, tehát sok mindenre használom, és most éppen egy Hermes-t, ami egy nagyon hasonló modell, futtatok egy másik Raspberry Pi-on, és azzal pedig egy dolgozatjavító AI-t rendszert próbálok összehozni. Nagyon izgalmas, és remélem, hogy legközelebb arról fogok majd beszámolni, hogy jól működik, és hogy hogyan kell megcsinálni. Sziasztok!